Itt a Fókusz Oktatási Központban a szakácsképzés, én azt gondolom, hogy nagyon jó hangulatban és nagyon gyorsan, de hatékonyan történik. Igyekeztünk arra is hangsúlyt fektetni, hogy ne csak a kivitelezés, hanem az eszközök minősége is professzionális legyen, és nagyon komoly felszerelésekkel vagyunk ellátva, globálkésekkel, amik azt gondolom, hogy a szakmának az egyik csúcsát jelenti, széles spektrumon készítjük az ételeket, hiszen le kell fednünk a magyar fogyasztói szokásoknak megfelelő hagyományos étkeket, de a nemzetközi konyhának, elvárásoknak megfelelő készítményekkel is kell foglalkoznunk. Nagyon sok gyakorlaton vesznek részt a szakácstanulók, ahol a levesek, a főételek, köretek, desszertek készítését gyakoroljuk, hiszen ennek a képzésnek a végén OK és gyakorlati vizsgát kell tenni, és hát ezekben a gyakorlati vizsgákban nálunk nagyon jó ételek szerepelnek, például borjúraguleves, vagy a süllő, a fogas is megtalálható, andalusz paellát készítünk, de a bárányhúsból készült ételek is ugyanúgy megtalálhatóak. Többféle tanfolyamot indítunk olyan tanfolyamot, ami a szokásos heti délután 2 napot vesz igénybe, a hétfő-szerda, illetve a csütörtöki párosításba, illetve van 2 hetente hétvégén, szombat-vasárnap, illetve felhívnám azért a figyelmet egy nagyon érdekes képzési formánkra, amely délelőttönként van, úgy nevezzük, hogy intenzív, hiszen hétfőked, szerda és csütörtöki napon vannak itt a tanulóink, reggel 9 órai kezdettel kezdődnek az elméleti és a gyakorlati órák, és kb. fél egy óráig tartanak. A képzéseink általában az 1 éves időtartalmúak. Nagyon sok vendéglátó, üzletvezető, vendéglátó vállalkozó keres fel bennünket is, végzett szakembereket keresvén, hiszen kevés ma már a megbízható, önálló munkavégzésre alkalmas szakképesítéssel rendelkező szakember.